Sziasztok! Az ikerlángokat nézzük meg, hogy mi újság az ikerlángoknál, mit tudhatunk meg róluk, hogy vannak, mit szeretnének egymástól, az élettől, szóval úgy általában véve, úgyhogy lássunk is hozzá. Ha ilyen jellegű kirakást szeretnétek, akkor ott a leírásban megtaláljátok a linkjét, illetve ahol kérhetitek, illetve kérhettek személyes konzultációt, ahol beszélhetünk ezekről, hogy tényleg ilyesmi kapcsolódásban vagytok, mert az én nézetem szerint, vagy az én tudásom alapján, illetve az én tapasztalataim alapján az ikerláng kapcsolódás egy férfi és egy nő kapcsolatáról szól, ahol a kapcsolódásban érintett személyek közül legalább az egyik különleges képességekkel, vagy különleges energiákkal áldott személy, de mindkettejüknek nagyon fontos, hogy ők az életfeladatukba, vagy a sorsfeladatukba beleálljanak, és elkezdjenek ezen dolgozni. Van még sok-sok olyan dolog, amit én ezzel kapcsolatosan gondolok, többek között a tudatszintek emelése, az, hogy az ő találkozásuk azok ilyen hatalmas ugrást jelentenek az ő saját tudatszintjük emelkedésében, ami persze, hogy egy idő után elvesztik, és utána az a cél, az a feladatuk, hogy azt önerőből elérjék, és aztán utána az már egy stabilabb, tartósabb lesz. És ennek a tudatszínnek a fejlesztésében az egyik fél mindig előbbre jár, ő az, aki a másikat is az összekötött lelkek alapján segíti. Szóval rengeteg minden van, amit így ezzel kapcsolatban mondhatok, vagy tudok, vagy tapasztalok így visszajelzések alapján is. Úgyhogy ez ügyben is lehet keresni nyugodtan, hogyha valaki ilyet szeretne, és nem ígérem, hogy minden tetszeni fog, amit mondok, de legalábbis én arról beszélek, amit én nagyon sok esetben megtapasztaltam, hogy úgy működik, nem egy embernél, és nem csak a vágyak szintjén, hanem a tények. De most megnézzük, hogy ez az ikerláng pár, az ő kapcsolatuk hogyan van most. Mit tudhatunk meg ennek a párnak a kapcsolatáról most? Mi az, hogyan vannak ők? Hogy van ez a ikerláng kapcsolódás jelenleg? Úgy látom, hogy most a férfi energia birtokosáról szólnak a lapok, méghozzá az, hogy ő kezdi maga mögött hagyni azokat a dolgokat, amit ő korábban veszteségként élt meg. Bár ez nagyon sok esetben elképesztő félelmet okoz benne, és ez a félelem leginkább attól azért van benne, mert hogy fél, hogy nem látja a maga előtt az utat. Ez amikor az egót elhagyja valaki, mert hogy az egónak a jellegzetessége, hogy minden következő lépést és az azután következő lépést is tudni akar. Itt viszont az ikerlángoknál nagyon fontos a hit. Nem tudjuk, hogy hová vezet. Tehát amikor elindulunk az úton, ezen az úton nem tudjuk, hogy merre megyünk. Nagyon sok esetben azt sem tudják, mint ahogy mondtam, hogy bármelyiküknek különleges képessége lenne. Nagyon sokszor fordul elő, hogy ez a hirtelen tudatszint emelkedés hozza elő azokat a
a képességeket, amelyiknek valaha birtokában voltak. Illetve olyat is találkoztam már, hogy valamelyik fél, mondjuk gyerekkorában már tudta, hogy neki van, csak a szülei, illetve a környezete azt mondta, hogy hú, hát ez akkor te beteg vagy, te erről ne beszéljél, tehát így lebeszélték, és egy ilyen kapcsolódás pedig előhozza bennük, és arra ösztönzi, hogy akkor igenis kezdjenek vele, mert ez a kollektív tudatnak a fontos részét fogja képezni, és nagyon nagy szerepe van egy ilyen ételláng kapcsolódásnak, viszont nagyon munkás ez az út, legalábbis az elején úgy éli meg az ember, aztán amikor már átbillen, akkor utána viszont egy nagyon-nagyon élvezetes és csodás utat jelöl. És onnantól kezdve már nincsen ez a félelem, amit itt látunk, tehát itt azt mutatja a kártyák, hogy a férfi energiával rendelkező fél, ő még fél, tehát ő még félelemben él, fél a bizonytalanságtól, fél attól, hogy nem tudja, hogy mi következik, tehát, hogy ő most ezt a szakaszt éli át. Na de akkor megkérdezzük itt a veszteséget, hogy milyen veszteséget hagy maga mögött, milyen veszteséget hagy maga mögött ez a személy. Egyfajta lelki eltávolodást lehetséges, hogy saját magától. Mint mondtam, nagyon sok esetben tapasztaltam azt, hogy gyerekkorukban az ilyen emberek jó része gyerekkorában már érzékelte magán azt, hogy neki furcsa dolgai vannak. És amikor erről valakinek említést tett, az nem biztos, hogy a alkalmasabb személy volt, és az jól eltitkolta, vagyis titkoltatta vele azt, hogy ne beszéljen róla, felejtse el, ez butaság, így nem lehet csinálni, szóval nagyon ilyen van, és minthogyha így alátámasztásként az előbbieket elmondva, tehát, hogy ennek az ő megígérte annak idején, hogy ettől távol tartja magát, vagy hogy a lelkének ezzel a részével nem foglalkozik, tehát olyan, mintha ez alól kezdene felszabadulni. És akkor még itt a félelemre kérnék szépen. Igen, mert itt például az is félelmet okozhat, ugye nem csak az, hogy nem tudja, hogy merre megy, hanem hogy ez a sok akadály, ami az életében van, mert hogy úgy érzem, hogy sok akadállyal kell szembenéznie, hogy az miért csinálja vele ezt a sors, miért csinálja vele ezt az élet. És akkor időnként úgy felvillantja azt, hogy jön egy jó dolog, jön egy kellemes találkozás, mint mondjuk itt az Ikellánk párjával való találkozás, tehát hogy ez is csak egy felvillanás, vagy ez hosszabb ideig marad, tehát ez a bizonytalanság, ez a hullámvölgy, egyszer fent, egyszer lent állapot is okoz benne félelmet, nem csak az, hogy nem tudja, hogy hová vezet ez az út, tehát ez hát mondjuk úgy, hogy érzelmileg is megjárják a mennyet és a poklot ezek a személyek, úgyhogy olyan, mintha ettől való félelmét is mutatnák itt a lapok. És akkor megnézzük azt, hogy ők hogy gondolnak egymásra, mit gondolnak a másikról. Egyik-másik, tehát a Ikellánk férfi tagja hogy gondol a női tagjára. 2 kérnék szépen, a férfi 2, hogy gondol a nőre. És a nő a férfira.
Lehetséges, hogy a férfi azt gondolja, hogy a női fél az ő korábbi ígéreteit, vagy a korábbi elhatározásainak azzal szembe megy, mind az, amit a nő vár tőle, vagy amit szerinte a női fél vár tőle, vagy amit ők korábban megbeszéltek például, és ezt úgy éli meg, hogy ő ezzel nem tud kiigazodni, ő ezzel nem tud mit kezdeni. És akkor kérnék szépen a bosszúságra, hogy mi az, hogy nem tud mit kezdeni vele. Igen, mert, mert azok, amiket ők beszéltek egymással, azok nagyon ellentétesek az ő szokásrendjével, azzal, amikor ők találkoztak és jól érezték magukat, tehát, hogy ez így olyan, minthogyha újra és újra ellentétbe kerülne az, amit együtt élnek meg az, ahogyan ő korábban elgondolta, hogy kell kinézni egy párkapcsolatnak, vagy az ő véleménye szerint milyen egy párkapcsolat. És itt ebben a kapcsolódásban ez egy teljesen normális, hogy ez a kapcsolat, ez mindentől más. Minden korábbi kapcsolódástól teljesen eltér, és bizony ez nagyon sok esetben mind a két fél részéről azt hozza, hogy egyszerűen nem tud vele mit kezdeni. Én magam részéről tudom, mint egy űzött vad nekiálltam, és állandóan azt kutattam, hogy ez micsoda, mert hogy ezt elképzelni sem tudtam korábban, hogy ilyen van, és akkor minden létezőt elkezdtem olvasni. Van, aki ilyen módon éli meg, van a másik, aki, mint amit itt is érzékelek, hogy ő időnként megpróbálja magától eltolni, hogy ez nem normális, mint ahogy a nő vele is bántak például képesség tekintetében, esetleg ifjú korában, tehát hogy nem normális az, hogyha így szeretünk egy másik embert, meg így működik a kapcsolat, és ez bizony sok belső küzdelmet okoz nála. A női fél részénél viszont azt látom, hogy ő hát az jön most így, nem tudom miért, hogy ő egy magasabb szinten egy új szakaszba kezdett. Ez jött most, hogy ő, nem értem mondjuk, hogy ebből hogy jön ez, de ezt kaptam, hogy ő most egy új életszakaszt kezdett el, ami sokkal szebb, sokkal gazdagabb, fényesebb életszakaszt indított el az életében, és amikor a férfire gondol, akkor ezt a szebb életszakaszt mindig vele kapcsolja össze, hogy neki köszönhető ez a szép dolog. Na és akkor itt a gyermekre kérnék szépen, hogy mit tudhatunk meg, mit hagyott maga mögött, és az ajándékra is kérek. Amikor, amit itt az előbb mondtam, hogy itt mind a kettőnél lehetséges az, hogy korábban ez a kettejük kapcsolódása, ez egyik korábbi kapcsolathoz sem hasonlít. Na itt is ezt erősítik meg, hogy ez az új életszakasz maga mögött, életszakaszban a női fél maga mögött hagyja azokat a nagy szerelemnek gondolt korábbi tapasztalatait, ami eddig volt, mert én úgy látom, hogy akik ebbe a kapcsolódásba kerülnek, ők több szintű szerelmet is megélnek, és mindig azt hiszik, hogy na akkor, vagyis nem mindig, tehát
van egy olyan, amire azt hiszik, hogy na, az igazán nagy szerelem volt, és akkor itt most nála mutatkozik az a női félnél, hogy ráébred ő is arra, és ettől lesz ez egy új szakasz, egy magasabb szintű, hogy ez egy olyan kapcsolódás közöttük, olyan érzelmi kötelék, amelyik egyrészt tartós, amelyikre úgy vágyna, hogy megvalósuljon, ugyanakkor mégis egy olyan, ami ráébreszti, hogy semmi korábbihoz nem hasonlítható, és azok valóban szeretet alapúak voltak, de ez a valódi mély szerelem, amit itt megél ebben a kapcsolatban. No, és akkor megnézzük azt, hogy akkor hogyan éreznek, már ugye csak a gondolataikat kérdeztük meg, hogyan éreznek egymás iránt, és kettőt kérnek, hogy a férfi hogyan érez a nő iránt, milyen érzései vannak neki, és a nő hogyan érez a férfi iránt. Hát ettől szebben nem lehetne kifejezni sem. Ugye az előbb a nőnél jött ki az, hogy milyen mély érzései vannak, és hogy rádöbben arra, hogy ez egy nagyon különleges mély érzés, amit ebben a kapcsolatban van, és most itt az érzéseknél pedig a férfi részéről jött ki az, hogy ez egy a nő iránt egy csodás ajándéknak éli meg ezt az érzelmet, amit ő megtapasztal, és ez az érzelem, ez számára tényleg egy ajándékérzés, és akkor kérnék szépen a szerelemre. Nem nagyon szoktam kérni, mert ezt nem nagyon kell magyarázni, viszont úgy érzem most, hogy igen, még akkor is, hogyha távolság van közöttük, na ez új. Lehetséges, hogy vannak köztetek olyanok, akik között távolság van, és az ajándékra is kérek. A múltbeli elköteleződései olyan, mintha ezt a férfit visszahúznák, vagy legalábbis félelemmel töltenék el. De mint hogyha jönne egy ilyen pozitív megerősítés, vagy hogy jobban bízzon a dolgokban, az, hogy ne félj, mert segítenek az égiek. Itt vannak láthatatlanul melletted, és azok az akadályok, amelyek korábban megakadályoztak, és ami félelemmel tölt el téged, azok egy idő után el fognak tűnni, de itt az isteni időzítésnek lesz majd szerepe, ami az én értelmezésem szerint minden esetben egy cselekvési feltétel meglétéhez kapcsolódik. Tehát az időzítés az nem az órát jelenti, nem azt jelenti, hogy beállítjuk a vekert, hogy ekkor fogunk felkelni. Az isteni időzítés nem erről szól, hogy meg van írva, hogy december 12-én 4 óra 32 perckor. Az időzítés itt ebben, tehát az isteni időzítés arról szól, hogy amikor a körülmények megérnek, amikor ő megteszik azt, amit meg kell tenniük, illetve az ő környezetében lévőknél is sikerül elrendezni mindent úgy, ahogy annak lenni kell, meg az ő környezetében lévőknél is sikerül elrendezni mindent úgy, ahogy lenni kell. Például, ahol az van megírva, hogy az egyik félnél a meglévő társat azt el kell távolítani, mert mondjuk ő nem tudja rávenni magát arra, hogy ő elváljon, mert olyan nagyon erős benne az a tiltás,
ami mondjuk a sors programja működtet, akkor ott bizony meg kell valósítani, hogy jöjjön az életébe a társnak valaki, akivel ő önként is dalolva elmegy, és akkor így szabaddá válik. Ami persze még nem azt jelenti, hogy akkor ő ezt könnyedén feldolgozza, tehát ott még van még csomó minden, amit meg kell élni. Tehát ezt is jelenti az isteni időzítés. Jelentheti, és még számtalan más dolgot, de itt határozottan azt érzékelem, hogy itt arról van szó, hogy nem kell aggódni, működnek a háttérben, és dolgoznak azon, hogy ez a kapcsolódás, ez így létrejöjjön, és ezek a félelmek elmúljanak, alaptalanná váljanak pontosabban. És akkor a női fél részéről pedig érzelem szintén azt látom, hogy lehetséges, hogy ugye itt kijött, hogy nagy távolságok vannak, vagy érzelmileg, vagy fizikailag, vagy voltak, és itt, hogy újraindulás, vagy reménykedik benne, vagy már elindultak a közöttük újra a találkozások, és ez mély érzés, vagy mélyen érinti az érzéseit, és akkor kérnék szépen itt a látogatásra. És a gyermekre is kérek. Nem valószínű, hogy elindultak még ezek az új találkozások, legalábbis reménykedik benne, hogy indulnak, mert már teljesen belebetegszik abba, hogy miért nem tudnak találkozni, miért nem működnek a dolgok így, és ez ő tényleg a sorstól várja a megoldást, de akkor neki pedig azt tudom mondani, amit itt mondtam, hogy bízzon abban, hogy a háttérben dolgoznak, és ha ő az, aki tudatosabb, akkor gőzerővel dolgozzon azon, hogy ő minél előbb a tudatszintjét növelje, és minél előbb magasabb tudatszintre lépjen. A mézes madzag szintet el kell érni, vagy legalábbis megközelíteni ahhoz, hogy az isteni időzítés működésbe lépjen. Ez a feladat, ehhez van a rezgés szintemelés, és ahogyan én elértem, azt tudom megosztani, meg egyéb más technikákat, amiket én nálam működtek, úgyhogy megnézzük azt, hogy mi várható a kapcsolatukban. És igen, már láttam olyat, hogy beindult az isteni időzítés. Jó, de mi várható a kapcsolatukban a következő 1-2 hétben? Mi várható ebben az ikerlán kapcsolódásban a következő 1-2 hétben? Még mindig megmaradnak valószínűleg a férfi részéről azok a félelmek, amelyek az út bizonytalanságával függnek össze. Ugyanakkor a veszteség érzés is lehet, hogy valakiben felerősödik, mert például eszébe juttatják azt, hogy mit veszít, hogyha ő például kilép egy kapcsolatból, vagy mit veszít azáltal, hogyha az ő korábbi ígéreteit megszegi, vagy felmondja. És akkor itt azt jelezném meg, hogy egy ikerlán kapcsolódás mindig is ellentétes a kozmikus erők másik oldalával, ezért megpróbálják akadályozni, és ilyen sugallatokkal is tudnák akadályozni, hogy állandóan beaktiválják az egót, és akkor az működésbe lép, tehát itt olyan, mintha itt az működne. Ugyanakkor viszont a
kettejük között meglévő mély érzelmi kapcsolódás az azt eredményezi, hogy maguk mögött hagyják, és mit hagynak, úgyhogy a tolvajra kérnék szépen, mi az, amit maguk mögött tudnak hagyni. Hát azokat az aggodalmakat, amelyek a kevés találkozáshoz és a kevés beszélgetéshez fűződnek, tehát, hogy kezdik elfogadni ennek a tényét, hogy minden akkor történik, amikor történni kell, és hogy nincsen ráhatásunk, és a hisztivel, a örökös kérdezősködéssel, hogy de mikor fog történni, meg mi fog történni, ezzel nem előbbre visszük a dolgot, hanem pontosan, hogy hátráltatjuk, és ezt a mély és tiszta szeretet fogja tulajdonképpen ezt bennünk hátrahagyatni. És akkor még a kevés pénzre kérnék szépen, hogy ottan ez az ürességgel kapcsolatos igen, tehát a férfi részéről látható az, hogy ő reménykedik abban, hogy a sors, az égiek közreműködnek, a távolság miatti nehézségek megszüntetése ügyében, úgyhogy itt nem látszik az, hogy lesz köztük találkozás, az viszont igen, hogy így lélekben, meg energetikai szinten nagyon nagy dolgokat élnek meg, és az is látszik, hogy nagyon erős ez a kötelék közöttük, ami nem lehet csak úgy könnyen szétvágni. Senkinek sem sikerül egyenlőre. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Ha egyénit szeretnétek, mint mondtam, a leírásban megtaláltok mindent. És kérlek szépen olvassátok el, mert nagyon sok hasznos dolgot is írok oda bele, meg a linkekre, amit oda teszek, és bár ez a világunk erről szól, hogy siessünk, gyorsan menjünk, de az ikerláng kapcsolódás meg pont arról szól, hogy lassíts. Anélkül nem fogsz célba érni, hogyha nem csinálod meg pontosan a feladatodat, nem olvasod el, és nem végzed el. Tehát ez a türelem próbája, megtanít a alázatra és türelemre, úgyhogy itt kezdődik, hogy mindent szépen végigolvasunk és végignézünk, hogy aztán utána tudjunk menni, és azt módszeresen fölgöngyelíteni. Köszönöm, hogyha ezt megteszitek, de köszönöm, hogyha itt vagytok, csak azt is. Ha megírjátok kommentben, hogy milyen új információt kaptatok, hogy kaptatok-e egyáltalán új információt most ezzel a kirakással, bármi az ikerlánggal kapcsolatban, vagy magával a kapcsolatotok alakulásával összefüggésben, annak is örülök, és hálás vagyok érte. Köszönöm a lájkot, köszönöm a feliratkozásukat, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!